Az új épületet ünnepélyes keretek közt adta át Vecsei Miklós, a máltai szeretetszolgálat alelnöke. A diagnózis alapú felzárkózási roma stratégia előkészítésének és végrehajtásának koordinálásáért felelős miniszterelnöki biztos, Farkas László polgármester, F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő és Tajsz Miklós, a Magyar Máltai Szeretetszolgálat iskola alapítványának kuratóriumi elnöke. Én 25 éve járok Tiszabúrára, és látom az eredményt. Látom azt az eredményt, hogy ez a település honnan hova jutott. Milyen sikereket ért el. Láttam azokat a nehézségeket, azokat az erőfeszítéseket, amiket az itt élők megtettek azért, hogy ma egy ilyen örömteli napot köszönhessünk. Láttam a szülőket, akik még talán ide az óvodába és az iskolába jártak, és arra gondoltak, hogy milyen jövőjük lesz nekik. Majd amikor felnőttek, arra gondoltak, hogy milyen jövőjük lesz a gyermekeiknek. És azt mondhatjuk, hogy virágos és eredményes jövő lesz minden tiszabúrai gyermeknek. Hiszen ez a legfontosabb. Az a legfontosabb, hogy a gyermekeink sikeresek legyenek, boldogok és egészségesek. És most már minden megadatott itt Tiszabúrán is. Hiszen tudjuk azt, hogy egy szülőnek nincs fontosabb annál, hogy a gyermeke sikeres és boldog legyen. És most már itt biztosítva van Tiszabúrán. Én emlékszem rá, amikor a Máltai Szeretetszolgálat először jött ide Tiszabúrára a környékre, és azon csodálkozom, hogy nem rohant vissza, amikor meglátta, hogy mekkora nagy és hatalmas feladat van. De a Máltai Szeretetszolgálat szakemberei, emberei nem olyanok, nem olyan fából faragták őket, akik ekkora feladattól megrettentek volna, és lépésről lépésre, tégláról téglára, óvodáscsoportról óvodáscsoportra, iskolai osztályról iskolai osztályra elérték azt, hogy most már minden tiszabúrai gyermeknek lehetősége a sikerre, a boldog életre. Gratulálok a pedagógusoknak, gratulálok minden tiszabúrainak, gratulálok a szülőknek, hogy tudjuk ezt közösen biztosítani. És én bízom benne, mert már amikor ide jöttünk, már megvannak az új tervek. Mit kellene bővíteni, mit kellene építeni, mit kellene szépíteni. És ha tervek vannak, akkor bízunk a jövőben, bízunk a sikeres folytatásban. A tiszabúrai iskolát, valamint az óvodát 2016-ban vette át a magyar kormány felkérésére, és településen élők támogatásával a Magyar Máltai Szeretetszolgálat iskola alapítványa 326 hátrányos helyzetű tanulóval. A Jászhegy-Szolnok vármegyei településen a helyi pedagógusokkal, intézményvezetőkkel szorosan együttműködve már szűk fél év alatt szembetűnő eredményeket ért el a máltai iskola alapítvány. 170 gyermeknek három osztály, mindegyik évfolyamon három osztályjal, ugye összesen 9 tanteremmel tudott új életet lehelni ebbe a régi, még az átkosban úgymond elkészült Lenin MGTS épületébe, ahol az utolsó időkben már csak egy könyvelő iroda működött, és folyamatosan zsugorodott az a TS, ami annak idején a szívét képviselte a településnek, a munkahelyteremtésen és ugye a mezőgazdaságon keresztül. Hála Istennek, hogy az a lehetőség, ami 2014-ben nyílt ki, amikor is a belügyminisztériummal közösen leültünk és megtárgyaltuk azt, hogy igenis Tiszabúra kell, hogy egy olyan segítő szervezethez kapcsolódjon, mint a Máltai Szeretetszolgálat, akiken keresztül ma már akár az iskola, akár az óvoda működtetése zajlik, és hogyha most itt átnézünk ugye a hátunk mögé az óvoda létesítménybe, akkor láthatjuk ezt a nagyon szépen világító fehér létesítményt, amit saját költségből a máltaiak egy csoportszoba bővítéssel meg tudtak építeni. Ez az épület, ami most itt elkészült, közel 400 millió forint kormányzati uniós támogatással valósult meg, ami nem jöhetett volna létre, hogyha nincsenek ilyen eleink, akik itt állnak ma mellettem,
hiszen emlékszem még azokra az időkre, amikor 2010 előtt háromszor pályáztunk arra, ezt a nyaktagot, ami a két régi óvoda szárnyat összeköti, én is ide jártam még gyerekkoromban óvodásként, és akkor itt egy nagy játszóterület volt. Időközben ugye az önkormányzat megépítette ezt a nyaktagot, de háromszor kellett pályáznunk 2010 előtt, az akkori kormányzat nem tartotta annyira fontosnak, hogy Tiszaburán az a 60 gyerek tudjon óvodába menni, majd 2009-ben tüntetni mentünk el a Váti KHT elé, amikor is sikerült ezt a nyaktagot megépíteni, és azóta is, mint ahogy már évtizedek óta Tiszabura, Szolnok vármegye legfiatalabb települése, nagyon nagy szükség van arra, hogy az intézményeink bővüljenek, a gyerekeinknek legyen hely, hiszen a 2010-es évek előtt nem tudtuk a 3 éves kort betöltött gyerekeket, csak 4 éves kortól fogadtuk a gyerekeket az óvodában, és hát most a Máltának és a kormányzatnak is köszönhetően odaadtuk azt a telket, amin régen egyébként egy pártház működött, és most megépült az új bölcsödénk, ami még ugyan építés alatt áll, de nagyon szeretnénk, hogyha már szeptembertől azok a 3 év alatti gyerekek is bekapcsolódhatnának a közoktatásba, hiszen ahogy a Máltának is a jelszava mondja, hogy a fogantatástól a foglalkoztatásig, én magam is ezt tartom a legfontosabb gondolatnak, hiszen hogyha odafigyelünk már a megfogant gyermekre, akinek az óvodai, bölcsödei ellátása el tud kezdődni, akkor azok a szociális hátrányok, amelyek sajnos még mindig erős jelen vannak Tiszaburán 700 munkanélkülivel, nagyon sok gonddal, problémával, de én azt látom, hogy a kormányzati segítséggel, a szakmai segítséggel, amit a Málta képvisel, és az önkormányzatnak a hozzáállásával, partnerságával ezeken túl tudunk lépni, úrrá tudunk lenni, és a fejlődés útján tud maradni Tiszabura. Sokat javult a tanulási környezet, azaz a tantermek és főleg a kiszolgáló helyiségek állapota, és emellett a gyerekek tanuláshoz való viszonya is. Látványosan megnőtt például az iskolába járási kedv. A fizikai környezet megváltozásával párhuzamosan a pedagógusok is hozzákezdtek ahhoz a szakmai módszertani megújuláshoz, ami a tiszaburai gyerekek iskolai eredményességének javulásához kell, bár még rengeteg feladat van hátra az optimális helyzet eléréséig. Mindeközben folyamatosan nőtt az iskolai tanulók száma is, ma már 459 gyerek jár a tiszaburai iskolába, ezért szükségessé vált az intézmény bővítése. A korábban TS székházként funkcionáló épületet 2018-ban vásárolta meg a Magyar Máltai Szeretetszolgálat. Ezek után nyílt lehetőség arra, hogy ott 3 új tantermet alakítson ki a régi iskolaépülettől néhány utcányira, a Bán Sámuel utcában. A Tiszaburai Általános Iskola infrastrukturális fejlesztése című június végén lezáruló projekttel befejeződik a kisiskola bővítése és teljes körű felújítása. Az összesen 390,6 millió forintos beruházás nyomán az épület kívülbelül megújult, és az iskola összesen 9, 3 plusz 6 új tanteremmel, valamint a hozzájuk tartozó kiszolgáló funkciókkal, tanári szobával, vizes blokkal bővült. Megújult és beépült a tetőtér is, ahol a Máltai Iskola Alapítvány céges adományokból megvalósuló digitális projektjének részeként egy új alkotópedagógiai műhely is létrejött, ahol a gyerekek egy komplex pedagógiai program keretében 21. századi technológiával, lézervágóval és 3D nyomtatóval tárgyakat készítenek. A tanárok és a diákok új bútorokat is kaptak, valamint új táblákat, projektorokat is felszereltek az iskolában. A tervek szerint június 30-án záruló projektből az udvar is megújul. A mozgásfejlesztésre és testnevelésre alkalmas udvari tornaeszközök és játékok beszerzése, telepítése folyamatban van.